going try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't... Május 20 akárhányadika van, a pünkösdi hétvége 10 fok és szakadó eső. És ez azért különösen gáz, mert Kittel ma délután egy rap videó forgatásuk lesz. És azt kéritek mindezt, hogyan? Hát úgy, hogy megkeresett egy tehetséges srác, szerepelnénk-e Kittel az ő rap videójába. Szerepeltünk már rockzenekar klipjében, voltunk már Synthwave videóban. Egy picit meglebegtettük tehetségünket a popkultúra irányába, amikor is a magyar Hasselhoff Pintér TV mellett voltunk a Starban Starban, de ilyen, hogy rap még sosem volt. 4 óra múlva be kell állnom a tiszta Kittel egy hófehér stúdióba, hófehér háttér mögé, egy hófehér padlóra. Ilyen időben ez hogy fog sikerülni? Mindegy, egy pici időm van még. Állj el, léci! Mindig, amikor együtt megyünk valahova, egy privát találkozóra, szülinapra, igyekszem megtisztelni azokat, akik szeretnék látni az autót élőben. Azzal, hogy tisztán érkezünk oda. Nincsen koszos gumi, nincsen sárfelverődés. Mindig letörölöm, ha úgy van, akkor kipolírozom, kivaxolom, hogy aki megnézi, annak tényleg egy szép élmény legyen, és így maradjon meg az emlékezetében. Ez az autó, ez tényleg nagyon szép. Olyan, mint a filmben. Vagy sokkal szebb. Na hát az autó tiszta. Az eső, mintha egy kicsit kezdene alább hagyni, de még mindig itt a gond, hogy az út az vizes. Illetve enged neki a forgatáson videózni, mert ezt előre nem beszéltük meg. Győztünk! Nézd! Nem esik az eső, tök elállt minden, picit le kellett törögetnem, de már ott van bent. Ennyi volt, kész! Ez egy tök jó hangulatú forgatás volt, az időjárás is teljesen velünk volt, ott bent a stúdióban egyáltalán nem esett az eső. A végeredményt pedig nyilván be fogom linkelni ennek a videónak a leírásába. Ha már repzene, akkor beugrik a... Beugrik a repülő! És ha már repülő... Innen már csak egy pici lépés... Az egyik leggyakrabban feltett kérdés. Repülni is tud? Korábban is mondtam már, hogy nem! De ez nem volt le semmit sem az értékéből, ugyanis a filmbeli sem tudott. Rámpákkal ugrattak vele. Trükkel meg, én is meg tudom csinálni. Viszont ami az ugratási parancsot kiadta... A Turbo Boost gomb... Az őt tartó konzollal együtt, ami jelenleg még csak ilyen állapotban van, hamarosan bekerülnek a helyükre, de ezt majd a következő részben. Úgyhogy én ennyi voltam mára. Peace!